Kedves testvéreim, szeretettel köszöntelek valamennyiütöket a délelőtti Isten tisztelet kezdetén. Valamelyest rendhagyó lesz ez az Isten tisztelet, hiszen többet szeretnénk zenélni, szolgálni, és a jó Istent ilyen módon dicsőíteni, és valamennyivel rövidebb lesz az igei szolgálat a mai délelőttön. Istenünk szent lelkét, kapjuk fiúk lányok, csörögött
Bizonyára észrevettétek, testvéreim, hogy olyan énekeket sikerült most összeválogatni, amik a többségében a 400-asok között találhatóak. Ennek több oka is van. Az egyik az, hogy ez az az énekeskönyv, amely mindannyiunknak rendelkezésére áll, és mi fúvósok szeretünk ebből az énekeskönyvből játszani. Olyan általában a hangnem és a stílus, meg a kottakép, meg minden, ami... Aztán nagyon szeretjük ezeket az énekeket, ez a másik oka. És veletek is szeretnénk megismertetni, hogyha nem annyira népszerűek vagy ismertek itt ezek az énekek, illetve ezek az énekek részei a mi történelmünknek, testvéreim, mert nagyon fontosnak tartom én magam a személy szerint, hogy figyeljünk oda a történelmünkre, az advent történelemre, mind a nemzetközire, mind a magyarországi vonatkozására is. Ez az énekeskönyv, amelyből mi játszunk, ez Hünegárd János testvér gyűjteménye, aki 100 évvel ezelőtt, már több mint 100 évvel ezelőtt, csak nem akarok pontatlan számot most nektek mondani, gyűjtötte össze ezeket az énekeket, és ez volt tulajdonképpen az első magyarországi adventista énekeskönyv. Nagyon sok olyan éneket tartalmaz, amit nemzetközileg is ismernek az adventisták, és nagyon sok olyan éneket tartalmaz, amit már Ellen White-ék korában, az 1800-as években is ismertek, vagy éppen akkor szereztek adventista testvéreink, vagy vettek át más felekezetektől dallamokat, énekeket. Tehát mindezek miatt is szeretjük mi is, és ajánljuk számotokra is, hogy ti is tanuljátok és énekeljétek ezeket a dallamokat. Egy kicsit indulós jellegű volt eddig, amit játszottunk. Való igaz, hiszen egyfajta mozgalmi létből származik a mi egyházunk, az adventizmus az olyan mozgalmi lét volt. A nagy csalódás után voltak 15-en a testvérek, akik megmaradtak 1844-ben. Most hányan vannak a testvérek a világon, tudjátok-e? Én nem tudom pontosan, de olyan 20 milliót kezdjük megközelíteni. Tehát a Jóisten csodálatos munkát végez az ő gyermekei között, és pusztán a mi létünk az egész világon, ez egy isteni csoda. Nem beszélve arról, hogy a proféciák szóltak erről és szólnak erről.
Kedves gyerekek, figyeljetek egy picit rám. Szeretnék nektek beszélni egy néhány szóban a kicsi Ellenről. Figyelem, hogy kik vannak telkibányi gyerekek, akik velünk jöttek. Tudjátok, hány gyerekkel jöttünk ma? 12-vel. Az én számolásom szerint. Hála jó Istennek, hogy ennyi gyermek jött most a zenekarral. Az ő számukra már ismerős lesz a kicsi Ellen története, de a többiek számára talán újdonság lesz. Ez a kicsi Ellen vajon ki lehet? Gyerekek, bizonyára ti is hallottátok már azt, hogy mi felnőttek emlegetjük azt, hogy vájtestvérnő. Melyik gyerek hallottam, hogy vájtestvérnő? Hát sokan, ugye? És tudjátok, hogy ki volt ez a vájtestvérnő? Egy adventista néni volt, akinek a Jóisten különleges lelki ajándékokat adott, nagyon sok könyvet írt, több száz, több ezer oldalt, és még olyan látomásokat, olyan különleges dolgokat is megmutatott neki a Jóisten álomban, látomásban, ami által még jobban megérthetjük a Bibliának az igazságait. Amikor mi vájtestvérnőt emlegetjük, akkor ezt a nénit, ezt az adventista nénit értjük rajta, aki 1827-ben született. És ő is volt kisgyerek, kislány, mint ahogy ti, és én az ő gyermekkorából szeretnék nektek egy rövid történetet elmondani, és pedig azt a történetet, hogy hogyan szerette ő az állatokat. Nem baj, hogy megismétlem, bozsvaiak, telkibányiak? Nem baj, ugye? Szeretik a gyermekek, ha újra és újra azonos történeteket mondunk el. Tehát a kicsi Ellen egy sok gyermekes családban, egy szegény családban született 1827-ben Amerikában. És 6 éves volt akkor, amikor 1833-ban a nagy csillaghullás történt, ami Észak-Amerikában volt látható, hogy az éjszaka az égről olyan sok csillag hullott, hogy az emberek felismerték, és a bibliakutató emberek felismerték ebben a különleges, szinte az egész világon, de leginkább Amerikából látható nagy csillaghullásból azt a jelet, hogy ez már jelzi azt, hogy Jézus eljövetele közel van. És ebben a családban élt a kicsi Ellen is, kicsi lányként, akik ezt az igazságot elfogadták, a Biblia igazságot, hogy Jézus hamarosan vissza fog jönni. De az állatokról szóló történetet szeretném nektek elmondani, hogy ő mikor gyermek volt, volt nekik tehenük. És ő maga is szerette az állatokat, még a tehenet is, pedig a tehén az, ha van ilyen tehén is, meg van ilyen is, meg lehet, hogy még ettől nagyobb is van, és több száz kilós ez az állat, de az a tulajdonság, hogy nagyon szelít. És még egy kisgyerek is el tudja vezetni. Itt is van olyan kisgyerek, aki tudom, hogy már vezetett tehenet, mert én adtam a kezébe a kötelet, hogy vezessed. És a kicsi Ellen is vezetgette, legeltette, sőt, később megtanulta megfejni is a tehenet, és egyszer rá volt bízva a tehén, és elkóborolt. És a kicsi lány, Ellen, kereste, és hallotta, hogy bőg a tehén valahol az erdőbe. És bement utána az erdőbe, és látta, hogy bement egy iszapos részre szegény jószág, és beragadt a sárba, és nem tudott kijönni. És mit tud csinálni egy kicsi lány, nem tudom pontosan akkor hány éves lehetett, még 9 évesnél biztos, hogy fiatalabb volt, mit tud csinálni egy több mázsás, egy 600 vagy 700 kilós akár jószággal. Hát ő megpróbálta, lehet, hogy megpróbálta húzni ki a sárból, de nem tudta, még ha nem lett volna a sár, akkor se tudta volna. Hanem telt az idő, és a tehén egyre éhesebb lett, a kicsi lány pedig gondolkozott. És a tehén még éhesebb lett, egyre szomorúbban bőgött, Ellen pedig elment és szedett jó finom füvet, egy nagy nyalábot, és elkezdte volna etetni a tehenet, de nem etette, csak hogy csalogatta. És az éjség volt az erősebb, és a tehén olyan erőt vett magán, hogy kijött a sárból, és aztán jól lakott később, és haza tudta vezetni a kicsi lány a tehenet. A másik pedig a mókusokkal kapcsolatos, hogy azokban az erdőkben, ahol ők éltek, volt egy úgynevezett hikori dió, nevezetű dió, amit a mókusok nagyon szerettek, de az emberek is szerették. És az embereknek az volt a szokásuk, hogy elmentek az erdőbe, megkeresték, hogy hol van a dió elrejtve, amit a mókusok összeszedtek, és begyűjtöttek maguknak térre,
És szépen elvették, és otthon ők maguk az emberek megették. És képzeljétek el, ez a kicsi Ellen olyan kislány volt, aki nagyon szerette az állatokat, és beleképzelte magát a mókusoknak a helyébe, hogy mennek oda télen az elrejtett raktárukhoz, és elő akarják venni a diót, de nincs nekik. És akkor szegény kicsi állatok éheznek. És ő azt csinálta, hogy amikor mentek az erdőbe, és a hikoridiót elszedték a mókusok raktárából, ő otthon tett a zsebébe egy csomó kukoricát, és azt a raktárat, amit kiraboltak, úgymond, ahon itt összegyűjtötték a diót, ő mindegyikbe tett egy nagy marék kukoricát, hogy a mókusok, mikor jönnek és keresik, akkor találjanak egy kis kárpótlást maguknak. Ezt a történetet remélem, hogy megjegyzitek, és jobban megmarad a fejetekben, hogy ki volt Ellen White, vagy White testvérnő, és hogy ő is volt kislány, és remélem, hogy ti is így szeretitek az állatokat, segítetek otthon az állatok gondozásában, ha vannak állataitok, és együtt éreztek minden állattal, és jót tesztek velük. Megetetitek, megitatjátok, ha bajba kerülnek, segítetek neki. Ki az a gyerek, aki szereti az állatokat közületek? Úgy látom, hogy minden gyerek. Köszönöm szépen, hogy figyeltetek. Lehet, hogy majd egyszer más történetet is fogok nektek mondani a kicsi Ellenről, mert nagyon érdekes történetek vannak. A szülők kedvéért mondom, hogy az igemorzsa.hu-n találhatóak gyermektörténetek, és ott az óvodás részlegen találhatóak meg ezek a történetek, amelyek Ellen White gyermekkoráról szólnak, meg aztán persze később a felnőtt koráról is, csak a gyermekek nyelvén megfogalmazva. Thank you.
Engedjétek meg, hogy Istennek igéjéből olvassak Máté evangélium a 7. fejezetéből egy néhány gondolatot. Az Úr Jézus hegyi beszéde található ezen a részen. És Máté evangélium a 7. fejezetének az első 5 versét hadd olvassam el. Ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek. Mert amilyen ítélettel ítéltek, olyannal ítéltettek, és amilyen mértékkel mértek, olyannal mérnek nektek. Miért nézed pedig a szálkát, amelyet atyád fia szemében van, a gerendát pedig, amelyet te szemedben van, nem veszed észre? Avagy mi módon mondhatod a te atyád fiának, hadd vessem ki a te szálkát a te szemedből, holott ímé a te szemedben gerenda van. Képmutató, vesd ki előbb a gerendát a te szemedből, és akkor gondolj arra, hogy kivesed a szálkát a te atyád fiának szeméből. Úgy olvastam, testvéreim, hogy ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek. Az indítatás számomra, hogy erről az igéről egy néhány gondolatot szóljak, Ellen White írása adta, ő ezekről a gondolatokról ír a gondolatok a hegyi beszédről című könyvében. Javaslom számotokra, hogy olvassátok ezt a könyvet, olvasgassátok el ezt a részét is. Egy néhány gondolatot én is szeretnék idézni ezzel kapcsolatosan, ezzel az igével, hogy ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek. Némelyet saját szavaimmal, némelyeket pedig talán fel is olvasok. Én azt gondolom, testvéreim, és ezt látom az igéből és a bizonyságtételből, hogy itt a helyes lelkületről van szó. Arról, hogy nekem milyen lelkülettel kell viszonyulnom a másik emberhez. Milyen lelkülettel kell viszonyulnom az én hittestvéremhez. Ne essünk abba a tévedésbe, vagy ne értsetek engem félre. Nem arról akarok szólni, vagy nem azt akarom bizonygatni, hogy ha valami helytelen, akkor azt ne fedjük meg, vagy ne nyilvánítsuk ki azt, hogy ez nekem nem állja meg a helyét, mert ellentétes az én elveimmel, vagy az igével. Nem erről van szó, mert van a Bibliában tanács arról, hogy az Úr Jézus maga hogyan beszélt, hogyan feddett, hogyan dolgált, hogyan tanított, és nekünk ez a lényeg, hogy az ő lelkületét kell magunkévá tenni. És amikor arról beszél a Biblia, hogy ne ítéljetek, akkor itt Ellen White is így kommentálja ezt, hogy az önzés és a kicsinyes bírálgatás légköre az, amelytől Jézus óv bennünket. És ez a légkör pedig kiöl minden nemes és nagylelkű érzést, és arra készteti az embereket, hogy önző bírák és kicsinyesen kémkedők legyenek. Tehát ettől a lelkülettől szeretne bennünket óvni Jézus. És erre valamennyien hajlamosak vagyunk. Én magamról tudom, hogy én nagyon hajlamos vagyok arra, mert mások szemében meglátjuk a szálkát, szemüveg nélkül is, ahogyan Jézus tanította. De a magunk személy, magunkéban ehhez képest, azt olvastuk, ha ítélkezünk, akkor az ítélkező szemében a szálkához képest gerenda van. Ilyen nagy a két bűn között a különbség. És nem csak én vagyok erre hajlamos, erről meg vagyok győződve, pusztán az ige alapján is, hiszen amikor azt írja Ellen White, hogy Jézus korában sokan voltak olyanok, akik saját álláspontjukat tekintették mások megítélésének zsinórmértékéül, önigazságok ruhájába öltözötten léptek a bírói székbe, hogy másokat bíráljanak és ítéljenek. Ezt mondja a tanítókról, és így folytatja, hogy ugyanilyen lelkület uralta jó részt a népet is, beleavatkoztak a lelkiismereti kérdésekbe, és olyan ügyekben is ítélkeztek, melyek kizárólag Istent és az egyént illették. Erre a szellemre és szokásra vonatkozóan mondta Jézus, ne ítéljetek, hogy ne ítéltessetek. Amikor ezt olvastam, testvéreim, akkor az jutott eszembe, hogy van egy jövendőlés, egy korszakról, egy népről a Bibliában, amely nagyon hajlamos az ilyen önigazoltságra. És az önigazoltság páholyából való ítélkezésre. Köszönöm szépen, látom,
a szátakon, hogy van, aki ki is mondta, én is erre gondoltam. Ez a laudíciai üzenet, amelyet tudjuk, hogy kinek szól, mondhatjuk, hogy sajnos nekünk. Mert sok feddés és olyan dorgálás van benne, de mondhatjuk, hála Istennek, hogy nekünk szól. Mert erre van szükségünk. És hála Istennek, hogy az Úr szereti még ezt a népet is. És az Úr Jézus fáradozik érettünk, és az Úr Jézus bennünket megtérésre hív. Arra hívja az ítélkezésre hajlamos embert az Úr Jézus a laudícia üzenetben, hogy engedj be csak engem a te életedbe. Mert itt állok az ajtó előtt zörgetve, és hogyha engem befogadsz és engem beengedsz, akkor majd az én lelkületem fog téged befolyásolni. Akkor én leszek az, aki megítéllek téged, aki a Golgotai keresztre, ha föltekintesz, akkor nem fogod a másik szemében a szálkát meglátni. Akkor alázatos leszel, akkor nem magadat fogod mintaképül állítani az emberek elé, hanem engem fogsz tekinteni. Engem, aki éretted, adtam az én életemet. Testvéreim, igen súlyos kifejezéseket is olvashatunk ebben a Gondolatok a hegyi beszédről című könyvben, erről a hiányosságról vagy bűnről. Azt mondja, hogy ez a legsúlyosabb következményekkel járó bűn. Így olvasom, a legsúlyosabb következményekkel járó bűn a rideg, kritizáló és engesztelhetetlen lelkület, mely a farizeusok rendjét jellemzi. Ahol ez a szeretet és az a hit nem tanyázik, ott Krisztus nincs jelen. És ha az ő jelenlétének napsugarai hiányoznak, semmiféle tevékenység vagy buzgalom nem helyettesítheti ezt a szeretetet. Tehát azt mondja, hogy a legsúlyosabb következményekkel járó bűn. Ezért is szeretem Ellen White írásait, mert sokszor tesz ilyen számunkra talán túlzónak vagy erősnek tűnő kifejezéseket, de bizonyára azért tesz, hogy gondolkozzunk el rajta. Mikor valaki valami nagy bűnt követel, embert öl, vagy házasságot tör, vagy valami mást, akkor gondoljuk, hogy hát ez aztán a bűn. De mind a Bibliában is azt látjuk, hogy voltak ilyen nagy bűnök, és Jóisten készséges volt még ezeket is megbocsátani. De van ezektől a látványos bűnöktől súlyosabb is. A rideg, kritizáló és engesztelhetetlen lelkület. Kedves testvéreim, nem, ha elolvasátok, látjátok, hogy nem önkényesen és nem kiragadva igyekszem illusztrálni ezeket a gondolatokat, a Gondolatok a hegyi beszédről című könyvből, de ezt is megemlíti Ellen White, hogy egyenesen ez egy nagyon súlyos lelki állapot. Így olvasom inkább az ő szavai szerint. Aki tehát önmagát állítja, mint a képül az emberek elé, az Krisztus helyére lép. Az atya az ítélkezést a fiára bízta, tehát az, aki mások indítékait és eljárását bírálja, jogtalanul bitorolja Isten fiának kiváltságát. Akik bírák és kritikusok akarnak lenni, az antikrisztus mellé állnak. Ez, azt gondolom, adventista körökben ez egyik legfélelmetesebb kifejezés, ugye? Antikrisztus. És hajlamosak vagyunk arra gondolni, hogy hát valaki más, egy bukott egyháznak valami megtestesülése vagy képviselője az antikrisztus, és hát majd, hogy nem, ugye ez azonos sátánnal, vagy valami sátáni dolog. Egy kicsit elgondolkozunk abban, hogy mi is léphetünk Krisztus helyére. Mi is lehetünk olyan lelkületben, amelyről azt írja Ellen White, hogy az antikrisztusi lelkület. Ilyen veszélyes az ítélkezés lelkülete. Ilyen veszélyes a legsúlyosabb következményekkel járó bűn, és az antikrisztus mellé állhatunk, testvéreim. És azt is írja Ellen White, hogy ebből a lelkületből erőszak is fakad, és ebből csak az Úr Jézussal való kapcsolat gyógyíthat ki bennünket. És azt mondja, kitér Ellen White a feddésre is, hogy amikor mi valamit látunk, valami hibát, akkor helyes, hogyha szeretettel munkálkodunk azért,
hogy megjavuljon. De azt mondja, a szavaitoknak csak akkor lehet jó hatása, ha példaadásotok és lelkületetek összhangban van azokkal. Mindaddig nem gyakorolhatok senkire olyan hatást, mely jellemét alakíthatja, míg Krisztus kegyelme saját szíveteket meg nem alázta, meg nem tisztította, és meg nem lágyította. Krisztus kegyelme által megalázott, meg tisztított, és meglágyított lelkülettel munkálkodhatunk mások tévedéseért és hibáiért. Hogyha nem ilyen a lelkületünk, hanem kritizáló, bíráskodó, önigazult, akkor az a legsúlyosabb, legveszélyesebb bűn állapotában vagyunk. És befejezésül ezt a gondolatot szeretném olvasni, hogy tekintsünk Jézusra, az ő hasonlatosságára vágyakozzunk, őneki ajánljuk föl minden kérésünket, ővel beszéljük meg minden dolgunkat, ami bennünket zavar, és ő befolyásolni fogja a mi lelkületünket. Hogy ne ítélkezők legyünk, hanem szeretetteljesek. Így írja Ellen White, aki gyakran tekint fel a Golgotai keresztre is, tudatában van annak, hogy bűnei juttatták a megváltót oda, az nem próbálkozik azzal, hogy bűneit fele barátjáival összehasonlítsa. Nem ül be a bírói székbe, hogy embertársai felett ítélkezzék. Aki a Golgotai kereszt árnyékában halad, lehetetlen, hogy a vádaskodás és az önmagasztalás szellemét ápolja. Kedves testvéreim, tekintsünk Jézusra. Ha már ejtettem egy néhány szót az advent történelemről, hadd emeljem ki azt, ami a legfontosabb az adventizmusban az én számomra, és amiért én adventista vagyok. Én azért vagyok adventista, mert hiszem azt, hogy nekünk most azzal kell foglalkozni, amit most Jézus tesz. Ahol most ő van, amit ő most tesz, és amit hamarosan tenni fog. És én arról győződtem meg, hogy ezt csak az adventisták ismerték fel, hiszik, és tanítják a Szentírás igazságaiból. Hogy az Úr Jézus most a mennyei szentek szentjében van. Hogy ő, ami közben járunk, hogy ő érettünk imádkozik, és hogy ő készül arra, hogy hamarosan visszajöjjön valóságosan, dicsőségesen, és hogy mindent újjá tegyen. Azt írja az Ellen White, hogy tekintsünk Jézusra, hogy ő érettem imádkozik, mint bűnös emberért. Hogy ő engem akar elkészíteni az örökké valóság számára. És az ő eljövetele nagyon közel van. Segítsen az Úr, hogy ő rátekintsünk, és segítsen, hogy ne essünk az ítélkezés lelkületébe, hanem a Krisztussal való kapcsolat, a megváltóval való szoros közösség, az megőrizzen bennünket ettől, és ott legyünk az ő országában valamennyien. Amen.